Összejelent meg a Quartet legújabb lemeze, a Journey, és nagy örömünkre az év hazai jazzalbuma kategóriában már is fonogramjelölt lett. A Journey egy dalszövegemből kiragadott szó. Amikor meséltem a fiúknak, hogy ezt szeretném a lemez címének adni, akkor jót nevettünk ezen, hiszen 2020-ban leginkább csak fejben utazunk, illetve utaztunk, és ez sajnos még most is tart. De nem is a szószoros értelmében vett utazást értettem ez alatt, hanem inkább a spirituális út vagy a változás volt, ami az utóbbi időben foglalkoztatott. A dalokat kifejezetten erre felfűzve válogattam, szóljanak azok hitről, szerelemről, vagy épp az elmúlásáról, a magányról, a változásról, a vágyaink kergetéséről, vagy épp a megérkezésről. Egy számomra nagyon kedves sort is elrejtettünk a borítón, egy idézetet a jógamester Diószegi Ádámtól. Úgy gondolom, hogy ez a mondat tökéletes útmutató a lemezhez. Úgy hangzik pontosan: mielőtt elindulsz valahová, először tanulj meg megérkezni. A gyönyörű borítót Kaplonyi Éva valósította meg, aki mindig tökéletesen kivitelezi az elképzeléseimet és a vízióimat. A fotókat pedig párom Szakonyi Milán készítette rólam, illetve a verkfotókat pedig Stépán Virág. A lemez hangmérnöke most is, mint az összes Quartet lemez esetében, Gyulai Zsolti barátom volt, akivel már eléggé összeszokott csapat vagyunk. Bár most egy új helyzet elé állítottuk, és az eddig jól bevált egymástól elszeparált felvétel helyett a srácok egy térben szerettek volna lenni, hogy sokkal élőbb és kevésbé steril stúdiószólást kapjunk. Ez nyilván egy kompromisszumos helyzet, hiszen sokkal nehezebben kivitelezhető és sokkal nehezebben keverhető a végleges hang, de úgy érzem, hogy újra sikerült hozni az eddigi lemezeink hangzásának színvonalát. A Hajdú Klára Quartet 13 éve alakult, és nagy utat tett meg idáig. Többször megújul, de a kezdetek óta Sós Mártonnal bőgözik, akivel rengeteg szép koncert áll mögöttünk. Marci egy nagyon kedves, nyugodt, jóhumorú fiatalember, aki zeneileg is, és mint barát is biztos háttér nekem, így nagyon könnyű együtt dolgoznunk. Klárival jó régóta játszunk együtt, de most egy új felállással vettük fel ezt a legutóbbi lemezünket, a Journey-t. Nagyon szép számok, kompozíciók, hangszerelések vannak rajta, főként Kláritól és Gabitól. Nagyon hangulatos, szép anyag lett. Szerintem nehéz zenéről beszélni, mert ez egy nagyon absztrakt dolog, pont ez a szépsége. Úgyhogy azt ajánlom mindenkinek, hogy ha teheti, vásárolja meg a lemezt, de mindenképpen hallgassátok meg az anyagot, ahogy tudjátok. Érdemes. Talán még azt emelném ki, hogy mi az erőssége a lemeznek, hogyha mégis beszélek egy kicsit a zenéről, nem is a zenéről beszélnék, hanem a zenekarról, hogy nagyon kedveljük, szeretjük egymást négyen, és ez remélem, hogy ez hallatszódik az anyagon, hogy szeretjük, tiszteljük egymást, emberileg is, meg zeneileg is, és ez szerintem egy erős kamarazene jellegű megszólalást kölcsönöz az anyagnak. 2020, ha teljesen meg is változtatta az életünket, én mégis nagyon hálás vagyok, mert éppen ebben az évben lett a dobosunk Richter Ambrus, és azt gondolom, hogy az ő személye tette még inkább családiassá a légkört a csapatban. Egy nagyon kedves, alázatos és rendkívül tehetséges zenész, aki nagy tisztelettel és nyitottan illeszkedett be a zenekarba pillanatok alatt. Nagyon örültem, amikor nagyjából egy évvel ezelőtt Klári felhívott, hogy volna kedvem csatlakozni a zenekarhoz. Már ismertem a Hajdú Klára Quartetet, sok koncerten ott voltam, többek között az előző lemez bemutató koncertjén, ahol még a közönség soraiból hallgattam a zenét, illetve volt, hogy Olaszországból Pestre látogató rokonaimat is egy Hajdú Klára Quartet koncertre vittem el. De Gáborhoz és Marcihoz is nagyon sok jelentős koncertélményem fűződik. Az első időszakokból is már, amikor elkezdtem koncertekre járni és jazzt hallgatni. A lemezt egy ilyen két-három hónapos kis nyári koncertszezon és próbaidőszak után rögzítettük a Pannonia stúdióban. Szerintem nagyon jó zenélés volt. Nem is munka, hanem tényleg 2 napot zenéltünk együtt. Egy nagyon jó emlék. Alapvetően nagyon szeretek a zenekarral
utazni, vidéki bulikra, próbálni. A próbák azok többnyire itt nálam vannak a nappaliba, ahol most is ülök, és többnyire délután vannak, ennek is eléggé örülök. Zenei szempontból nézve, talán a legfontosabb nekem, hogy szabad kezet kapok a számokban. Tehát nyilván egy-két instrukciót kapok, hogy egy adott számba mire figyeljek oda, vagy mire gondoltak a szám megírása közben, de végső soron én döntöm el, hogy mit játszom. És nem ragaszkodunk ahhoz, hogy ha egy adott hangulatot mondjuk megtalálok, akkor az maradjon, hanem alkalomról alkalomra akár teljesen meg is változtathatom a számokat, és ez a fajta szabadság, ami nagyon fontos nekem a zenélésben, és itt ebben a zenekarban ezt meg is kapom. 2,5 éve Cseke Gábor a zongoristánk, akinek érkezése hozta el számomra a teljes nyugalmat. Ő egy nagyon nyitott, intelligens, figyelmes ember, akivel hasonlóan gondolkodunk a zenéről és az életről is. Nagyon jól működünk együtt, nagyon profin és elmélyülve áll a zenéhez, és fontosnak tartja, hogy én jól érezzem magam éneklés közben, és ez a fajta odafigyelés azt hiszem, hogy nagyon ritka. Klárival már nagyon régóta ismerjük egymást. Tulajdonképpen az elmúlt 10 évben leginkább egy-egy felkérésre vettem részt a közös koncertekben, amikor éppen nem ért rá az aktuális zongoristája a Klárinak. Jó koncertek voltak, vagy legalábbis bennem így élnek, remélem benned is. 2018. decemberében valamikor megkeresett a Klári, és megkérdezte, hogy szeretnék-e az együttesének a tagja lenni. Én ennek nagyon örültem, és rögtön igent is mondtam. Szeretem, hogy a Klári énekel, ahogy jelen van a koncerteken, amilyen a személyisége, amilyen a zeneisége. De tudtam, hogy jól fogunk tudni együtt dolgozni, és hogy ez egy ilyen örömmel teli együttműködés lesz. Ahogy megismertem a számokat, voltak ötleteim, Klárival megbeszéltük ezeket az ötleteket, ahol lehetett, ott én próbáltam a saját tapasztalataimmal kiegészíteni ezeket a számokat, ahol kellett, van, ahol nem kellett. Szerintem egy nagyon jó dolog az, amikor egy új tag érkezésével inspirálódik a zenekar, mert másképp gondolkodunk, picit minden más lesz, és ez jó néha, hogy van egy ilyen változás egy zenekar életében. 2019-ben elég sokat koncerteztünk, és lett egy olyan anyag, amit szerettünk volna felvenni egy lemez formájában, ez lett a Journey, ami egy nagyon változatos anyag. Klári szerzemények mellett több szerzőnek a száma is szerepel a lemezen, illetve egy popszám is helyet kapott, amit azért picit meghangszereltünk, hogy illeszkedjen a többi szám mellé. Én erre a lemezre nem írtam külön számot, de volt egy olyan számom, amit a Klári ismert, ami egy nagy zenekarra lett írva, és erre ő írt egy szöveget. És hát szerintem nagyon szuperul működik a lemezen, és ezt felvettük a repertoárba. Két éve hallottam először Gábor Cloud Chaser című szerzeményét, mikor a Beat in Space című szerzői lemezét mutatták be a Modern Art Orchestrával. Igazából már akkor eldöntöttem, hogy szöveget írok rá, és már ott a székben ülve jöttek képek és szavak. Aztán végül tavaly a karanténban született meg rá a végleges szövegem, aminek Chasing Clouds lett a címe, de ennek csak jogi oka van. Hajlamosak vagyunk felhőket kergetni, elfutni a problémáink elől, de az élet, vagy karma, ki hogy hívja, úgyis újra és újra elénk fogja pakolni ezeket a helyzeteket addig, míg meg nem tudjuk oldani, és addig, míg nem tanuljuk meg ezekből azt, amit meg kell tanulnunk. On and on till the night is gone. I'm thinking of you in the darkness. A You Are On My Mind is 1 éve született. A zenéjét egy olasz zongorista barátom Stefano Travellini írta, akit 10 éve ismerek az internetnek köszönhetően, de még sohasem találkoztunk személyesen.
Követjük egymás karrierjét, és pontosan ezért lehetett az, hogy egy olyan zenét szerzett, ami ennyire én vagyok. Mikor megírta ezt a dalt, szerettük volna személyesen duóban rögzíteni, de a Covid felülírta ezt, így hát 1200 kilométerre tőle megírtam a dal szövegét, aminek a hangulatán talán érezni, hogy milyen bizonytalan időszakban született. Később úgy döntöttem, ez a dal is kerüljön rá a Journey-re, hiszen nagyon fontos története van számomra. I need you in my arms. Now I know you are on my mind. Amikor Klári megkeresett, hogy szeretné felvenni az új lemezére, a Journey-re az Ígéret című számomat, nagyon megörültem neki, hiszen volt egy alkalom, amikor meghívott a kvintettjébe vendégnek, és együtt játszhattuk ezt a számot, és meg kell mondjam, nagyon tetszett, hogy előadja, hogy énekli, csodálatosan ráér ez a dal hangulatára. Ez a darab nagyon fontos számomra, ez a nyitó dal az Álomösvény című lemezemen, amit Kalmár Panni vendégszereplésével a kvintettemmel rögzítettünk 2016-ban. A dal szövege egy eléggé misztikus, spirituális hangulatú szöveg. Ez az első szöveg, amit én írtam, és ez motivált arra, hogy az Álomösvény lemez többi darabjának a szövegét is megírjam. Abban az időben nagyon sokat foglalkoztam spirituális tanulmányokkal, és úgy éreztem, hogy egy fordulóponthoz érkezett az életem, amit zenében és szövegben szeretnék kifejezni. Ennek a fordulópontnak a kezdetét jelöli az Ígéret című szám. Amikor Klári elküldte nekem az új lemezét, a Journey-t, hogy meghallgassam, nagyon tetszett, ahogy előadják, csodálatos dinamikával, nagyszerű érzelmi gazdagsággal adják elő. Klári csodálatosan énekli. Szóval köszönöm neked, Klári, köszönöm a zenekarnak és mindenkinek, aki részt vett a Journey című lemez elkészítésében. Nagyon hálás vagyok Szabolcsnak, hogy kölcsönadta nekünk ezt a dalt, aminek a mondani valója és a spirituális hangulata azonnal megfogott, amikor 3 éve először meghallottam, és azt gondoltam, hogy passzolna ehhez a lemezhez hangzásban is és tematikában is. Ebből indikét. Anyukám kedvenc énekese Freddie Mercury volt, így ezt a dal gyerekkorom óta ismerem. Mindig is szerettem kísérletezni a nem kifejezetten jazzdalok újragondolásával, így történt ez most is, és az ötletem alapján Cseke Gábor hangszerelte meg végül ilyen csodásan. Egy ideje már a repertoárunkon van ez a dal, de biztos voltam benne, hogy szeretném rögzíteni az új lemezre, hiszen abszolút sikerült a kvartett stílusára formálni. Love of my life, love of my life. Lassan 10 éve szerzek zenét, de ez a dalom tette meg eddig a legnagyobb utat. Milánnal hangszereltük, és nagy örömünkre az első közös szerzeményünk bekerült a dal 2019 Top 30-ba. Már ezután elkészült a kvártett hangszerelés is a dalra, de mindenképp szerettem volna, hogy a stúdióban is rögzítjük. A Journey szót ebből a szövegből emeltem ki, hogy mindig emlékeztessen, hogy ha hiszünk a célunkban, és teszünk érte, akkor elérhetjük azt, ami klisének tűnhet, de ha velem megtörtént, akkor mással is megtörténhet. Remélem ez erőt ad majd mindenki másnak is. Reach the sky. A
Nyár az első magyar nyelvű szerzeményem, ami egy nyárbúcsúztató kis dal. Ezt már 2019 őszén felvettük Milánnal és Fekete Kovács Kornéllal trióban, és klipet is forgattunk hozzá. Most viszont egy kvártett hangszerelést kapott, és így rögzítettük, ami azt gondolom, hogy egy nagyon jó hangulatú kis felvétel lett. Mint egy zápor, itt hagy százszor, szívem hányszor lopod el. A színes leveleket számolom, magam pokrócba burkolom, ó kedves nyár, itt hagytál. A Believe című szerzeményt ketten hangszereltük Klárival. Ez tipikusan egy olyan eset volt, ami nem adta magát túl könnyen, valahogy pont egy olyan időszakban volt az alkotási folyamat, amikor így minden ellenünk volt, de végül is megszületett a dal, szóval happy end lett a sztori vége. Emlékszem, hogy Klárinak több különböző ötletéből gyúrtuk össze, és úgy érzem, hogy sikerült egy olyan zenei síkot találni, amire ezeket az ötleteket szépen fel lehetett fűzni, és így egy kerek egész lett a végeredmény. Én a demózásból vettem ki a legnagyobb részem, ez azt jelenti, hogy feljátszottam az összes hangszert, illetve felvettük az éneket is, és így létrejött egy olyan track, ami már tartalmazta a végleges szerkezetet, illetve azt a hangulatot is hordozta, amit elképzeltünk. Számomra mindig az a legizgalmasabb rész, amikor életre kell a demo, és a stúdióban megszólal a dal olyan fantasztikus zenészek tolmácsolásában, mint Cseke Gábor, Sós Márton és Richter Ambrus. Én nagyon szeretem a Believe-et, remélem, hogy ti is. Milánnal nagyon kiegészítjük egymást a magánéletben és zeneileg is. Szinte hallja, ahogy egy dal vagy egy hangszerelés a fejemben megszólal. Nyilván azért is, mert ő ismer engem a legjobban. Nagyon szeretek vele alkotni, bár egy éve, amikor ez a dal született, akkor kezdődött el épp a pandémia, és elég hullámzó volt a hangulatunk. Eleinte nem az alkotásé volt a főszerep, de szerencsére felülkerekedtünk ezen, és így ez a dal is megszülethetett. Kicsit talán a dalszöveg is ezt a hangulatot tükrözi, úgy érzem, és eléggé reményteli lett. A Saga az egyetlen jazz standard lemezen, és ezt is Gábor hangszerelte, ami azt hiszem, hogy nagyon a kvártett stílusa és világa lett. Sokkal modernebb köntöst kapott, mint az eredeti Steve Kuhn verzió. Nagyon mély és szomorú hangulatú ez a dal. Egyesek szerint egy gyermek elvesztéséről szól, de sokan értelmezik úgy, hogy a gondtalan gyerekkorra való visszaemlékezéshez. Late this night, she waits alone. She tries to forget the truth. The pain is intense. Her heart is so sore and bruised. Az I Don't Want to Lose My Faith in You című dalom már duóban és egy rócos kvártett verzióban is rögzült korábban, de idővel sokat változott, hiszen nagyon sokat játsszuk ezt koncerten, így egy új, kicsit megbolondított verziót sikerült felvennünk belőle, ami egy elég önfelett zárása a lemeznek, azt hiszem. Kicsit talán idézi a koncert hangulatot, és azt, hogy milyen egyébként a hangulat a zenekarban. When I first saw you, it felt just like a dream. My heart was broken, I couldn't believe in anything. But you came to me and told me the meaning of life. Azt hiszem, hogy a lemezen is érezni, hogy semmilyen elvárásnak és trendnek nem akartunk megfelelni, és hogy szeretettel és örömmel készült, és hogy nagyon szeretjük egymást a srácokkal, nagyon jó időt tölteni velük, a színpadon kívül is, és nagyon hálás vagyok értük. A Journey album szerintem azért sokszínű, mert nagyon jó arányban tartalmaz saját dalokat, illetve egyedi és ízléses feldolgozásokat, és ez a kimondottan jó arány a zenei részre is ugyanúgy érvényes, hiszen a dúdolható dallamok mellett a jazz improvizációs részek is ugyanúgy jelen vannak, úgyhogy emiatt rendkívül széles közönségnek szól. Egy nagyon színes
sok dinamikájú, sokszínű lemezt tudtunk csinálni, én nagyon szeretem. Egy szép lemez, de hogy mindenkinek van helye megmutatni magát. Szerintem nagyon jól sikerült a felvétel, én nagyon jól éreztem magam a felvétel alatt, az együtt zenélés közben, és mindenkinek szeretettel ajánlom ezt a lemezt meghallgatásra. Mindenkinek köszönjük, aki segített, hogy ez a lemez létrejöjjön, és azoknak is, akik meghallgatják, remélem, hogy ők is annyira fogják szeretni, mint mi. I don't want to